Üdvözöljük a kedves nézőket! Nem véletlenül öltöztünk sárga-feketébe, hiszen mai vendégünk a Navi analisztja, Bea Viktor, akik egy hihetetlen teljesítménnyel major győzelemig meneteltek a csapattal, és a mai adásban egy kis betekintést enged nekünk az analisztok életébe, hogyan is kapcsolódnak ők egy profi csapathoz, mi a szerepük, és milyen kulcsszerep hárul rájuk egy ilyen felkészülési időszakban. Üdvözöllek, Viktor! A legtöbben ugye Flashiként ismernek, de mióta játékosként láttak legutóbb, azért nagyon-nagyon sokat változott az életed. Köszönöm a meghívást, szia Hemi, sziasztok! Igen, legutóbb 19-ben játszottam utoljára, mint játékos, utána váltam coachá, és azóta tényleg rengeteg minden történt. Ugye női csapatokkal is dolgoztál, illetve a Navinál most már mint vezető elemző, vezető analiszt tevékenykedsz. Mondhatjuk, hogy a coach utáni első emberként a felkészülési időszakban. Így van, így a coach jogkezeként vagyok így számon tartva, nem csak úgymond analiszt vagyok, hanem így asszisztent coach is egyben, és akkor ez a pozíció így 2 az 1-ben. Egy kicsit beszéljünk és akkor rögtön erről a pozícióról, mert szerintem nagyon sokan követik az e-sportok világát, nagyon sokan tudják, mit csinál egy játékos, nagyon sokan tudják, mit csinál egy coach, hiszen ott zajlik a szemünk előtt. De a te pozíciót sokkal inkább egy olyan fontos háttérmunka, ami viszont nem a kamerák keresztüzében zajlik. Mesélj légy szíves erről, hogy mit is csinál egy assistant coach. A feladatok ott kezdődnek, hogy a gyakorlások alatt nekem nagyon sok adminisztratív feladatom van, illetve hozzájárulok a gyakorlás menetéhez. Ez abban nyilvánul meg, hogy bizonyos taktikai elemeket hozok a srácoknak, amiket kipróbálnak, illetve ezeket figyelemmel követem, és kielemzem, akár hogyha arra kerül sor, ezáltal, hát még külön vannak ilyen apróbb feladatok is, hogy statisztikák a gyakorló meccsekről, és a többi, tehát elég összetett ez a része, de a fő része a munkámnak az az, hogy a coachsal együtt egy megfelelő játéktervet állítsunk össze minden egyes mérkőzésre. Ezeket az új ötleteket, új impulzusokat, ezeket honnan gyűjtöd? De mindannyiunk életében volt olyan, még 1.6-ba ültünk a kockás füzet fölött, és próbáltuk kitalálni, hogy kell bemenni Dust 2 B-re. Nyilván ennél egy sokkal komplexebb felállásról beszélünk, de már annyi mindent láttunk ebben a játékban. Honnan jönnek új ötletek? Másokat demózol, vagy tényleg csak kipattan valami, megpróbáljátok, és vagy bejön, vagy nem az edzésen? Mindkettőre van példa. Van olyan, hogy mi találunk ki dolgokat, de van olyan is, hogy másoktól lesünk el dolgokat, viszont azt is átalakítjuk, tehát a saját kedvünkre, és hogy szerintünk hogy lenne még jobb az ötlet, tehát igazából mind a kettőre van sor. Illetve itt alkalmazkodnod kell a rendelkezésre álló játékos bázishoz, hiszen játékosok jönnek, mennek, ugye maradjunk csak a Navinál, kivált egy Simple, és be kellett építeni a, talán mondhatjuk, valaha volt legjobb Counter-Strike játékos helyett egy fiatal titánt. Már ez önmagában embertelen munka. Így van, nagyon sok munkába telt, hogy őt beépítsük a játékunkba, viszont a Coach Blade rendkívül tapasztalt, és nagyon sok line-up-val dolgozott már együtt, mint játékosként és coachként. Még talán azt hiszem volt egy olyan pozíciója is, hogy ilyen general manager volt, ahol ő rakta össze a line-upot. Azt hiszem ő volt felelős a Gambit akkori összerakása, tehát az összerakásával, és ő építette azt a csapatot is, ami később nagyon sikeres lett. Tehát igazából az ő tapasztalatát kihasználva így az amúgy nem volt annyira nehéz. Hát akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy jó helyen vagy, rengeteg mindent tudsz tanulni Blade-től, vagy akár a szervezet más tagjaitól, de én úgy tudom, hogy nem volt azért, ezt nem adták ingyen, tehát hiába voltál te játékosként egy nagyon jó irányító, csináltad ugyanezeket a dolgokat, körök menedzselése, kitalálása, a Navihoz, mint csapathoz bekerülni, az kemény erőpróba volt. Így van, ez július elején kezdődött, amikor kitöltöttem egy ilyen kérdőívet, hogy jelentkezzek a Navihoz. Egyébként háttérsztori, hogy én a Blade-et már évek óta ismerem, sok-sok évvel ezelőtt játszottam ellene nagyon sokszor, sokszor beszélgettünk is így cséről, így eszmecseréltünk, hogy kéne gyakorolni egymás ellen, hogy a legtöbbet fejlődjenek a csapataink, és stb. Aztán július elején kitöltöttem egy ilyen kérdőívet, rá egy hétre kaptam demózási feladatokat, hogy azt hiszem 3 különböző demót kellett kielemeznem, és utána pedig az ESL van Kölnön
mint próbaidős dolgoztam a Navival, és azután a verseny után mondták, hogy akkor szeretnének leszerződni. Azt hiszem valami 100 másik analiszt volt a pozícióért, akik úgymond így harcba szálltak, és a végén a legjobb 3-at választották ki Kölnre, és a legjobb 3 közül választottak engem. Tehát akkor Kölnbe, amikor próbaidőn voltatok, akkor 3-an csináltátok vagy ugyanazt a feladatot, vagy más-más feladatokat, és a végén, aki a legjobban illeszkedett a képbe, azt választották ki a csapat mellé? Így van. Igazából különböző pályákon dolgoztunk 3-an, de nem együtt, hanem ugye a coach külön dolgozott mindannyiunkkal egy az egybe, és úgy választottak ki végül. Hát akkor mondhatjuk, hogy jól megérdemelt nem pihenésedet töltöd a Navinál, mert ahogy itt beszélgettünk a forgatás előtt, mondtad, hogy bármennyire is fancy, meg jól cseng ez a sok utazás, a barcelonai gaming house, mindenféle versenyre, ha jól tudom, akkor legközelebb Máltára utazik majd a csapat. Azért ez megterhelő, főleg a Covid-ban egy kicsit otthoni létre szenderült gamereknél. Igen, főleg úgy, hogy az elmúlt, nem tudom, sok-sok évben, mint játékos, ugye otthonról grindoltunk állandóan, mint magyar csapat nem sok lehetőségünk akadt utazni, nem voltunk tier 1 közelében sem, hogy ennyit utazzunk, mint egy tier 1 csapat, és nekem az olyan nagy váltás volt, amikor bekerültem. Szerintem valami 3-4 hónap alatt ilyen 10-15 napokat voltam otthon az elmúlt x időben, tehát elég nehéz, de megéri. Ez volt az álmom mindig igazából, amikor a Counter-Strike-kal foglalkoztam, hogy ide kerüljek, és igazából sikerült, és most ugye nyilván a Majort is sikerült megnyerni, tehát nem panaszkodom. Hát az biztos, hogy tényleg sok álmát teljesítetted be, és így hát a sajátodat is, mert tényleg mióta ismerlek, azóta megvolt benned az eltökéltség és az akarás, és tényleg mindig látszott, hogy itt tényleg egy cél van, minél feljebb kerülni, és annak érdekében időt, energiát, csapatváltásokat, stb. Mindent bevállaltál. Jó látni tényleg, hogy odaértél. És akkor maradjunk tényleg a Major győzelemnél, mert azt hiszem, hogy a te életedbe, karrieredbe bármilyen messzire is vezet még itt a Navis vagy későbbi pályafutásod, ez egy kiemelt mérföldkő lesz. Viszonylag frissen kerültél a csapathoz, volt egy friss ember is ugye a line-upba. Hogyan készültetek erre a Majorre, ami nem azt mondom, hogy több sebből vérzett, de azért voltak nehezítő körülmények így a friss emberek kapcsán. Igen, ugye november elején csatlakozott Wonderful a csapatba, előtte ugye ez a csapat azt hiszem júniusban vagy május végén alakult meg a párizsi Major után, tehát ez egy teljesen friss csapat, és egyébként amikor megalakult a csapat az első 2 versenyen, Blade azt nyilatkozta, hogy majd talán ezen a nyáron lesz valami, tehát addig nem nagyon kell nagyra számítani a csapattól, viszont onnantól kezdve, hogy már becsatlakoztam, az első bootcamp kb. 2 héttel a becsatlakozásom után volt még Berlinbe, szeptemberben, az EPL előtt, ahol második helyet értünk el a torzsék mögött. Ő már ott mondta, hogy a célunk az, hogy a Major-re peak teljesítményt tudjunk nyújtani. És igazából az összes munka, ami onnantól elkezdődött, a Major-re készülés volt. Tehát az volt a legnagyobb gól, mindenkinek az volt a legnagyobb célja, és igazából próbáltuk úgy időzíteni a készülésünket, hogy a Major-re ott legyünk, ami egyébként szerintem csak 80%-ba sikerült, még benne hagytunk egy kicsit, ha bár önhibán kívül, mert egyszer nem tudtunk már többet ennél pusolni, de szerintem még amúgy van feljebb, tehát hogy ez nem a peakünk volt. Hogy kell elképzelni egy formaidőzítést az e-sportban? Nem lövitek el a legjobb köröket? Mert azt szerintem felesleges lenne mondani, hogy ezek a srácok tudnak még majd jobban aimolni, jobban célozni. Tehát itt már a felkészülés az inkább mentális és stratégiai szinten értendő. Így van, ez mentális és stratégia teljes mértékben. Az aim és a mechanika az már adott minden játékosnál, tehát bármelyik játékosunk fel tudja venni a versenyt a világ legjobbjaival, és ők is az világ egyik legjobb játékosai nyilván. Ezáltal a nehézség az, és hogy a formaidőzítés úgy működik, hogy ugye nagyon fontos, hogy hány pályán jó az ember, mert ugye 7 pálya van, ebből egyet nem játszunk, ugye az a Vertigo, ez publikus információ, és ezt a 6 mapot minél feljebb és feljebb kell húzni folyamatosan, és úgy időzítettük ezeknek a mapoknak a felkészítését, hogy a Major-re
legyen 3 vagy 4 mapunk, ami már elég erős annyira, hogy tudjuk akár pikkelni is, és ugye ez nekünk a vétókban nagyon nagy előnyt nyújt, hogy nem csak 1-2 mapot tudunk pikkelni, mondjuk más tier 1 csapatok, hanem akár 3-4-et is. És az, hogy ugye a 7 pályából egyet nem játszatok, de 6-ra készültök, ez milyen intenzitással jelenik meg a készülésben? Mert például a Majoron láttunk arra is példát, hogy az eddig Vertigót ugyanígy instabannoló FaZe mindenkit meglepve próbált egy olyan váratlant húzni, amivel egyébként kiejtették a Spiritet hosszabbításba, hozzáteszem, aki egy jó Vertigós csapat, hogy a nem játszott Vertigót bepikkeljük, Kerrigan helyett a teljesen friss és fiatal Frozen hívja a köröket, akinek van mouse-os Vertigo tapasztalata. Tehát ez életszerű, erre készült vajon a FaZe is? Nektek is van ilyen fegyver a tarsajotokban, mondjuk? Ha lenne ilyen fegyverünk, vagy ha van, akkor arról nem beszélhetek, viszont a FaZe biztos, hogy erre készült, bármit is mondanak az interjúban, egy ilyen szintű csapat nem lép meg egy ekkora kockázatot, hogyha nem magabiztosak eléggé a dologban. Mindig a vétónál a legfontosabb az, hogy a játékosok magabiztosak legyenek azokban a pályákban, amik játszásra kerülnek, és ez volt a helyzet a FaZe-nél, illetve már korábban, talán évvége fele már játszott Vertigót a FaZe, tehát nem az volt azért ez teljesen, ugye, ahogy mondják a social médián, hogy ez most az első alkalom, stb. Már volt erre példa, tehát nem volt akkora kockázat, de ez egy nagyon ballsy move volt Kerrigantől, ami amúgy tiszteletre méltó, és amúgy be is jött, ha bár azt hozzátenném, hogy a következő meccsen megint megpróbálták, és az már annyira nem működött a javukra, tehát kicsit talán túlbízták magukat ezzel kapcsolatban, de szerintem ez egy jó gamble volt, nekem tetszett, hogy ezt csinálta Kerrigan. És akkor maradjunk az analyst pozíciónál. Tegyük fel, hogy nem Vertigo az instabannotok, hanem úgy mentek neki mondjuk egy FaZe elleni mérkőzésnek, hogy ők Vertigót biztos kiveszik, úgyhogy Flashy az analyst erre nem készül. És aztán meglátjátok, hogy a továbbjutó FaZe bizony pikkelte Vertigót, és holnap ellenük játszunk. Mit lehet ilyenkor csinálni? Hát ugye a Vertigo pont egy olyan pálya, amit mi mindenképp kiszedünk, de akkor még tegyük fel, hogy ez egy olyan pálya, amit játszunk is. Nyilván felkészülünk rá, de egyébként minden egyes meccsnél, amikor meg lesz az ellenfelünk, akkor órákat töltök a coachsal, hogy átbeszéljük a vétót. Van erre egy nagyon, nagyon sok program egyébként, ami így analizálja a vétót, mi saját szemmel is analizáljuk a vétót, elemezzük, hogy vajon mit pikkelhetnek, ugye valamennyire ismerjük is egymást a FaZe-zel, tudjuk, hogy előtte lévő meccseken mit pikkeltek ellenünk, mi miatt pikkelték, egy vétó nagyon összetett, tehát hogy nagyon sok minden közre játszik, és általában 90%-ban mindig tudjuk pontosan, hogy mi lesz az első, második és a harmadik pálya. Ha nem, akkor akár van 2 variáció mondjuk az ő pickjükre, és tudjuk, hogy mi mit fogunk pikkelni, és azt is tudjuk, hogy mi lesz a harmadik pálya. És fordult már olyan elő analyst pályafutásod során, hogy 90%-ig bepikkeltétek a vétót, aztán jön egy olyan csavar a történetbe, hogy a Decider egy olyan pálya, amire esetleg nem gondoltok, és mondjuk az első 2 map áll rendelkezésedre, hogyha 1-1 és Deciderre kerül a sor, akkor valamit oda nyújts Blade-nek, és valami insightot tudja adni az ellenfélből. Így van, ez előfordult már, de leginkább az a gyakori, hogy az ő pickjük más, mint amire számítottunk. A harmadik pályát azt jobban meg lehet satszolni, mert ugye mi vétózunk egy mapot még a vége előtt, és azt könnyen megsatszolni, de volt erre is példa, hogy a harmadik map egy olyan volt, amire kevésbé számítottunk, és akkor az első 2 pálya alatt én ezerre dolgoztam a hotelszobába, vagy ott éppen a helyszínen, attól függ, melyik verseny volt, és a harmadik pályára odaraktam valamit ugye a coachnak, és igen. És ugye egyébként könnyű tudni, hogy jól csinálta az ember, mert mindig átnézzük ezeket a jegyzeteket, ezeket az anyagokat, amiket készítek a csapatnak, és mindig úgymond átvizsgáljuk, és javítunk rajta, hogyha kell, tehát amúgy elég könnyű vele fejlődni. De igen, ez amúgy eléggé egy stresszes helyzet, amikor az első 2 pályát úgy a telefonon nézed, és akkor közben készülsz a harmadik pályára, nem is tudod, hogy lesz a harmadik pálya, de ezerrel készül az ember, és akkor hogyha tegyük fel, mondjuk nyerjük az első pályát, és akkor a másodikon vesztésre állunk, akkor meg még valami információt kell találni, hogy a harmadik még jobb legyen. Igen, ez egy elég ilyen nagy nyomású szituáció. Ahol gyorsan jól kell dönteni. Kivel kommunikálsz? Blade-del
egyértelműen, de mennyire vagy kapcsolatban magával a csapattal, vagy inkább csak az irányítóval, hiszen az se feltétlen lehet jó, hogyha mindenkinek próbálsz minden információt átadni, nem baj, hogyha vannak az információnak dedikált birtokosai. Így van, legfőképp a coachsal dolgozok együtt, és Alexival, az irányítóval. Rajta kívül, akinek még, hát igazából az összes playerrel szoktam beszélgetni, de mint ahogy mondtad, azért nem árasztom el őket olyan túl sok információval, mert sok értelme annak nem lenne, és zavaró is. Ez úgy működik általában, hogy van egy 3, néha 4 órás felkészülési beszélgetésünk egy meccs előtt aznap reggel, és aznap reggelre én már az anyagomat elkészítem, és ezen a megbeszélésen akár oda tudok szólni egy-egy játékosnak, hogy erre figyeljen és arra figyeljen, vagy ez a játékos ezt csinálja, és akkor mit tudnánk mit csinálni, hogy tudnánk a mi dolgainkat átalakítani arra, hogy ez működő legyen ellenük, és akkor nyilván majdnem minden a coachon keresztül megy, ő mindent jóvá kell hagyjon, és amúgy jobb is, hogy jóvá hagy, mert azt még ugye nem mondtam, de egy rendkívül okos emberről van szó, a tudása szerintem sokkal, de sokkal nagyobb, mint az enyém, és nagyon jó tőle tanulni, és nyilván benne úgy megbízik az ember, hogy az én ötletem, én tudom, hogy jó lehet, de muszáj megkérdezem tőle, hogy ez szerinte is jó, mert egy teljesen más perspektívába látja, amiben én még nem tudom. Szerintem Blade se sértődne meg azon, hogyha ezt hallaná, hogy ő mint játékos és mint ex-flipside player azért nem volt a világ csúcsa, de mint irányító, agytröszt, és most már ugye mint coach mondhatjuk, hogy magasan szinte mindenki fölött áll, talán tényleg Zonik és egy-két ember képes ezekbe a magasságokba felnőni mellé. Még egy utolsó kérdés erejéig maradjunk a Majornél. Ugye említetted, hogy ez volt a cél, ez volt, amikor a csúcsformátokat kellett hozni. Anélkül, hogy bármilyen kulisszatitkot elárulnál, volt-e bármi olyan extra, amit ennek érdekébe tettetek? Tényleg, mint akár egy ilyen titkos fegyver a Phase és Vertigo esetében. Változtattatok-e bármit speciálisan a Majorre, a készülésbe, vagy volt olyan verseny, ahol azt mondtátok, hogy nem lőjük el a legjobb taktikáinkat, mert a Majorre kell tartalékolni, hiszen jól sikerült, megnyertétek a Majort. Nem volt ilyen nagy trükk az egészben, egyszerűen csak rendkívül sokat dolgoztunk. Tehát én napi 18 órát lenyomtam szerintem 2 hétig a Major alatt, minden egyes nap, és alig aludtam. Volt, hogy 3-4 órákat aludtam, volt, hogy 2 óra lefeküdtem, nyomtam tovább, megint 2 óra lefeküdtem, tehát ilyen eszméletlen nagy grind volt. Tehát, hogy amikor nyertünk például, ez talán kulisszatitok, hogy volt egy after party, miután nyertünk, és egyszerűen nem volt erőm elmenni. Tehát egyszerűen csak befeküdtem az ágyba, és meg sem bírtam hozzá, annyira kimerült voltam, így mentálisan. De azt látom az arcodon egyébként, hogy ezt egy cseppet se bánod, mert cserébe az eredmény, az, hogy Major győzelemig mentetek a csapattal, az viszont mindenért kárpótol, emiatt a rengeteg munka miatt is. Hát ez az, amiről beszéltünk az elején, hogy ez egy picit ilyen háttérbe lévő tevékenység, aki nem a buliba, a fényképek keresztüzébe teszi az arcát, de 18 órát beletesz, és a végkimerültségig dolgozik egy analiszt. Igen, ez így a publikum szem előtt sose lesz egy olyan dolog, hogy ez egy biztosan nagyon jó elemző, mert nagyon jól csinált a munkáját. Tehát én ilyen, ilyen supportot, amúgy kapok nagyon sok supportot egyébként, és azért nagyon hálás vagyok, de nyilván közelébe sincs annak, amit ugye a játékosok kapnak, és a coach, és ezt én amúgy már teljesen elfogadtam. Tehát ez amúgy már a sportokban is így van, nem tudom, mindenki ugye nagyon szereti LeBron James-t például, de senki nem tudja, hogy ki a shooting coach, aki segít neki abban, hogy fejlődjön a kulisszák mögött, tehát igazából én ezt már elfogadtam teljesen, és teljesen oké. És nem csak az, hogy az emberek elfogadják-e vagy nem, hanem a játékosokból tudjuk, hogy képződnek a fiatal tehetségek. Vannak akadémiai csapatok, nagyon sok verseny vadászik fiatal tehetségekre, kiszúrják, felkarolják őket. Még az edzőkre is talán azt mondom, hogy az e-sporton belül van egy képzési rendszer, de az is inkább már autodidakta módon történik. Ha megnézzük most is Taz vagy Neo példáját, ex-játékosok adják tovább a rengeteg felszedett tudást. A te esetedben és Blade-ében is hasonlóról beszélünk. Hogy lesznek jó analisztok emberekből? Hogyan tudják képezni magukat? Hogy lehet őket kiszúrni? Ez egy nagyon jó kérdés, mert ugye én, mint ahogy mondtad, te is a játékos múlttal rendelkezem, és játékos múlttal mindig sokkal könnyebb minden. Tehát, hogy általában a legjobb coachok, például ugye Zonik és Blade, mind a ketten
ugye játszottak, és nagyon jó játékosok is voltak, és amúgy a coachoknak szerintem a 80%-a egyébként játékos volt, az eredményes coachok 80%-a, rendkívül sokat számít. Nyilván lehet fejleszteni magát olyannak is, akinek nincs úgymond profi játékos múltja, vagy fél profi játékos múltja, de sokkal nehezebb, viszont manapság már annyi videó van, különböző programok, amikkel annyira könnyű fejlődni, hogyha valaki beleteszi a munkát, hogy egyébként nekik is van lehetőségük erre. El tudod képzelni, hogy egyszer a jövőben majd a jövő coachait, assistant coachait képezd? Látsz erre akár itthon, akár külföldön? Mert tényleg nem a leginkább a reflektorfényben szereplő szakma, de rendkívül fontos, képzés pedig nincs rá. Én mindenképp nyitott vagyok erre, én nagyon sokat próbálok segíteni most is, akár a játékosoknak, magyar játékosoknak, aki rám ír és kérdez valamit, akkor általában válaszolok, amennyire az idő engedi, igyekszem válaszolni, és próbálok segíteni nekik, illetve a coachoknak, és amúgy egy pár analiszt is egyébként írt már nekem, hogy hogyan tudják magukat fejleszteni, illetve például mikor bekerültem a Navihoz, 3 vagy 4 analiszt elküldte, hogy ők mit küldtek a Navinak, és hogy miben tudnának jobbak lenni, és segítettem nekik is, tehát szerintem simán benne lehetne, hogyha lenne ilyen a jövőben. Még egy utolsó kérdésre, lezárásként kanyarodjunk vissza a Majorre. Hoztál nekünk egy nagyon szép diszplétet, egy emléktáblát, amit a győzelem emlékére kaptál, de talán a legmaradandóbb emlék az lesz, amit mi is láttunk a magyar közvetítésben, amikor berohantál a boothba a játékosokhoz, átöleltétek egymást, kivonultatok a színpadra, és felemeltétek a trófeát. Össze lehet ezt foglalni szavakba, hogy mit éreztél akkor? Megpróbálod? Nehéz, mert igazából azt hittem, hogy amikor nyerünk, akkor majd biztos, nem tudom, egyből elkezdek sírni, vagy nem tudom, tehát hogy ilyenek így, tehát, hogy elképzeli az ember, hogy mi lesz, hogyha nyer. De nem az volt, egyszerűen ilyen leírhatatlan, ilyen hihetetlen élmény volt, tehát hogy ilyen szürreális volt az egész, és szerintem a következő napokban sem realizálódott bennem, és amúgy még most is furcsa róla beszélni, tehát hogy egy olyan dolog, ami, tehát ez tényleg az e-sport csúcsa, tehát hogy a csének a csúcsa, és nekem 2 hónapja az volt az álom, hogy lejussak a Majorre, és most megnyertük a Major, tehát hogy ez ilyen eszméletlen nagy dolog számomra, és nagyon büszke vagyok rá, és szerintem sose fogom elfelejteni ezt az érzést, hogy 16 000 ember előtt felemeltük azt a kupát, illetve azt sem, hogy JL, miután felemeltük a kupát, mondta, hogy sosem fogja elfelejteni, hogy januárban azt mondtam neki, hogy idén top 20 player lesz a HLTV-n, és azt mondta, hogy ez mindig nagy magabiztosságot ad neki, hogy hittem benne, és ugye most MVP lett a Majoron, tehát ez még egy ilyen plusz egy jó élmény, hogy ez megtörtént így. Hát szerintem elég jól körbejártuk, hogy egy assistant coach, egy vezető elemző hogyan tudja segíteni a játékosok, az edző és az egész csapat munkáját. Kívánom, hogy nagyon sok hasonló, szürreális élménybe legyen még részletek, akár ugye a következő megmérettetésen Máltán az EPL-nél. Nagyon szépen köszönjük Bea Viktornak, hogy elfogadta meghívásunkat, és a legnagyobb kulisszatitkoktól eltekintve nyíltan és őszintén beszélt a Navis időszakáról. Nagyon reméljük, hogy a Counter-Strike csúcsára felért magyar assistant coach még nagyon sokáig öregbíti a hazai e-sport hírnevét.